104 Rádió 1, csak igazi mai sláger megy. Kellemes hétvégét kívánok. Velünk Történt című magazinműsorunkat hallják, és egy nagyon jó téma, egy érdekes téma, hiszen nem minden nap beszél az ember producerekkel, filmproducerekkel. A Romis mozi producere Varga Ádám itt van a vonal túlsó végén. Szia Ádám, üdvözöllek! Szia Norbert, én is üdvözöllek! Köszönöm szépen, hogy rendelkezésemre állsz, ugye nagyon komoly Hungarikum filmet, a Hungarikumok nyomában, a jól tudom, ezt forgattátok már Békés Csabán, Békés megyében több helyszínen, Revicki Gábor, Bronzival. Hát egy összefoglalót adj már nekünk, Ádám. Honnan jött ez, hogy a Hungarikumokat így megjelenítsétek képernyőn? Köszönöm szépen, Norvi, én a lehetőséget, hogy megkerestél. Igen, a Békés megyében Hungarikumok nyomában című, ugye most már 71 részes, mert 71 Hungarikum van, 71 részes filmsorozatunknak a Pálinka és a Békés Csabai Kolbász részét forgattuk le nagy részt. Még vissza fogunk jönni, amint lehetőségünk lesz, és ugye feloldódik ez a sajnálatos járványügyi helyzet. Még a Csabai Kolbászhoz egy kicsit még fogunk forgatni. Ez egy 2 éven át fejlesztett sorozattervünk volt. Annak idején nekem pattant ki a fejemből, hogy ugye a Magyarország kifejezetten elkezdett fókuszálni erre a Hungarikum gyűjtemények bemutatására, és mindenfajta olyan eszközt megmozgattak, hogy a Hungarikumok közelebb kerüljenek az emberekhez, és arra gondoltam, hogy akkor viszont itt az ideje egy olyan sorozatnak, ami a fiatalokhoz is szólhatna, van benne egy kis játékosság, nem túl hosszú, szó, emészhető, nem egy szájbarágos, nem egy dokumentarista stílus, csak csupán. És akkor jött egy váz, nagyon szerettem régen a Minden Lében Két Kanál című filmsorozatot, és ott volt egy olyan feladás, hogy a Tony Curtis, Roger Moore mindig kapott egy feladatot, és végrehajtották egy részbe, de most ez persze nagyon leputítva, és ez így nagyon másba így becsomagolva jött egy ötlet, hogy akkor legyen egy idősebb karakter, aki egy úgymond egy Hungarikum nyomozó irodát vezet, ez lett ugye a Revicki Gábor színvész úr, és akkor van két segítője, Bodrog Közi Rita és a Kulcsár Edina, akik megkapják ezt a időnként egy-egy feladatot egy-egy részbe, és akkor annak a Magyar Hungarikumnak játékosan, viszonylag gyorsan, nem túl szájbarágosan a nyomába rednek, és jó sok mozgóképpel, zenével, de röviden bemutatjuk a Hungarikumnak a történetét. Alkalmattal, mint a Gyulai Kolbásznál, visszautazunk egy picit az időbe, vagy a Magyar Huszárnál, és ilyen játékos elemekkel fogjuk meg ennek a, úgymond ennek a Hungarikumnak a bemutatási lehetőségét. De jó, igazából, igen? Igazából ez volt így az alapkoncepció, ami nagyon örvendetes, hogy amióta ezt a sorozatot készítjük el, és amióta most már forog a sorozat, egyre többen keresnek meg bennünket, akik valamilyen szinten érintettek a Hungarikumok kapcsán, szeretnének velünk dolgozni, szeretnék náluk forgatnánk, szeretnének ugye partnerséget kialakítani. Tehát úgymond ez az ötlet, hogy van egy ilyen fikció része, hogy van egy nyomozóiroda, ez úgy tűnik, hogy működik. Voltunk a fegyverhorgász vadász kiállításon a Agrárminisztériummal közösen. Volt egy standunk, ahol a Hungarikumok nyomában mutattuk be, és lényegében meg a Hungarikumokról volt egy interaktív kiállítás, és nagyon-nagyon népszerű volt, ott voltak a színészeink, a minisztérium nagyon szép standot tett oda, nekünk egy interaktív kiállítást hozott ott létre, és nagyon népszerűek voltunk ezen a egyébként nem kifejezetten erről szóló kiállítás. Úgyhogy örülök neki, mert azt teszem észre, hogy kezdik elfogadni az emberek. Igazából áprilisra terveztük ennek a premierjét, amit most el fogunk egy kicsit csúsztatni, mert még jó pár dolgot leszeret volna forgatni, egy kicsit is gyorsítottuk az ütemét, hogy a Kulcsár Edina vadász vár, és előtte még jó pár mindent le akartunk forgatni, amit most elkezdtük, hogy ugye tegyünk más időpontra, úgyhogy én úgy gondolom, hogy ez a sorozat, hogyha minden stabilizálódik és megoldódik, reméljük nagyon hamar, akkor én úgy gondolom, hogy ezen szeptemberben fog elindulni televízió képernyő előtt, és leginkább online felületen. Hát nagyon jó volt ezt hallani, egy picikét avas már be minket, Ádám, hogyan töltöttétek a forgatás óráit, napjait, nem tudom milyen hosszú voltak, de hát voltatok az Árpád Pálinka tanyán, disznót is vágtatok Hanó Miklós alpolgármester úrral. Hát ez hogyan zajlott? Hát azt kell, hogy mondjam, hogy ezek a Hungarikumok nyomában című sorozatunknak a forgatásai szinte mindig jó kedvelt elnek. Annak ellenére, hogy persze mindig vannak nehézségek, mert pont a Csabai Kolbász, amikor forgattuk, és ahogy említetted te is, Norbi, az alpolgármester úr nagy-nagy segítségével, Fokszuárdék segítségével, pont szakadt az eső, ami azért nagyban megnehezítette azt a napot. Attól függetlenül azt láttam, hogy teljesen mindenfajta egyéb anyagi érdek nélkül azok az emberek, akik segítették ott ennek a napnak a létrejöttét, 100-150% ott voltak mellettünk, azon voltak, hogy minél jobb felvételek lesznek, nem morgolódtak, hogyha 5-10-szer fel kell tenni egy-egy jelenetet. Tehát egy nagyon barátságos és egy nagyon vendégváltó csapattal találkoztunk. Én ugye azért Békés megyei révén, tehát azért próbálok, hogy elég sok mindent ide terelgetni vissza a megyébe, így a filmgyártás területéről leginkább olyan munkákat, hogy hát, ha itteni embereknek is tudnám
tudnánk ugye egy kicsit több munkát adni. Ezáltal tudom, hogy a Békés-megyei emberek vendégszeretőek, de itt mind az Árpád Pálinkaháznál, a Nagy Árpiéknál egy olyan vendéglátásban, egy olyan fogadtatásban, és egy olyan szakmai segítségben volt részünk, ami 5-ös skálán kell értékelni, akkor mondjuk egy 7-est azonnal tudnék ráadni, és ugyanez a Manuel polgármester Kopp úrék részéről is, amit tapasztaltam, de Frankó Attila is nagyon aranyosan rögtön egy irodalmi esbe beavatott bennünket, amivel elő tudtunk jönni egy Janikovszki Éva könyvből készülő filmnek a promójával. Tehát azt látom, hogy de bárhol a szlovák vendégházban, ahol általában meg szoktak szállni a művészeink, stábtagok, mi itt vagyunk a megyébe. Tehát mindenki úgy áll a kis csapathoz, hogy látom, hogy nagyon segítőkészen és nagyon jó vendéglátói szemmel, tehát ilyen nagyon kedvesen. Nem bántam meg azt, mikor azt mondtam a többi producernek, hogy igen, jöjjünk ide Békés megyébe, mert itt olyan lesz, és utána, amikor lementek ezek a dolgok, azt mondták, hogy igen, igazán volt, tényleg nagyon megérte ide, nem csak a költségvetések miatt, hanem az egyéb fogadtatások miatt. És úgyhogy én szerintem még nagyon sok mindent ide fogunk tudni mozdítani a megyébe az elkövetkezendő időszakban. Békés megyeiek, mi ugye, hát te is megyei vagy, vendégszerető emberek vagyunk, szeretjük a hozzánk abszolút érkező vendégeket. Ádám, nagyon sokszor egyeztettünk már, én szeretném, hogyha ugye most hát home office-ban dolgoztok, ti is telefonon tudunk mi is beszélgetni, de hogyha ezt folytatni fogjátok ezt a munkát, és jöttök, ugye, hogy már többször is egyeztettünk, akkor például Revicki Gábor színművész úrral én szívesen látlak titeket itt a stúdióban, jó? Nagyon szívesen, és nagyon köszönjük az ilyen típusú lehetőséget, hogy kicsit beszéltünk a produkcióinkról, a végről magunkra, hogy közel tudjuk vinni az emberekhez az elképzeléseinket, úgyhogy amiben gondolálunk rendelkezésre, Gábor is nagyon szeret nyilatkozni, de a többiek is majd egyeztetünk Norvé, és akkor állunk rendelkezésre, nagy szeretettel. Rendben, Ádám, nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy nyilatkoztál nekünk, jó volt veled beszélgetni, nem sokat tudunk beszélgetni, de így magazinban akkor beszélgettünk, úgyhogy ha jártok erre, akkor folytatjuk, és akkor további eredményes jó munkát nektek. Köszönöm szépen nektek is, és a hallgatóknak is jó egészséget, és minden jót kívánok. Köszönöm szépen a lehetőséget. Velünk Történt című magazin műsorunkban Varga Ádámmal, a Romis mozi producerével beszélgettem. Műsorunkat hamarosan folytatjuk.